Engem lelökött a rendőr, mondjuk én is index nélkül váltottam sávot, de a tanuló vezetőhöz odarohant, és valamit magyarázgat neki, de szerintem már azt magyarázza, hogy hol álljanak félre beszélgetni. És ebből az átlátszónak tűnő Nissanból ellenőrizgetnek? Aha, igen, mert ő kíséri a srácot, akivel a probléma van. Aha, érdekes. Igen. És vajon mi lehetett vele a probléma? Azt nem igazán értettem most speciális, mi történik, de helyzet volt már megint. Azt hittem velem van a baj, mert úgy ránk rontott, mint annak a rendje. De levillogott, vagy mi történt? Bekapcsolta a villogót egy autóval mögöttem, és így erőből jött, és direkt mögöttem, félrevonultam, és talán azon csodálkoztunk a Somával, hogy beállt a sorba, és ott meg már nem villog, meg nem idegeskedik. Mondom, mi a franc baja van, és akkor kirohant a csávó, és oda ment az ablakhoz, és elkapta a csávót, hogy valószínűleg a tanulóvezető csinált valami szabálytalanságot korábban, amit ezek láttak, és biztos azért mentek utána. Állandóan. Idegesítenek. Micsoda? Hogy mindig helyzet van. Ja. Egy perc nyugalmam nincs. Hát ez egy ilyen stresszes ország. Ennyi. Na, aludjatok tovább, mert mindig ezt csináljátok menet közben. Konbanwa, Kaito desu. JDM のホームページへようこそ。No problem. Patrol members be advised. A street racer has just been reported eastbound at Diamond Park, requesting you to head up. More details on that call. Can't flow spoils till we bubble up. Like you say, swimming if I can't flow. With the tape, paper, rip it clean slate. Here we go, dropping like Geronimo. Popping tropic, can't flow Nagyon nagy szeretettel köszöntelek benneteket a garázsban. Csapatunk 50%-a ebéddel táplálkozik, mi pedig még Viktorral itt maradtunk, és gyorsan elkezdjük ezt a felkonfot, hogy bemutassuk nektek azt a Nissan Serenát, amivel nem mondhatom azt, hogy a 2 hetet, egy pár napot töltöttünk, utazgattunk vele. Ez a legújabb modell, sajnos Magyarországon nem kapható, de ezt is be fogjuk nektek mutatni a garázsban. Ráadásul nem csak az autóra lesz a mai műsorban szó, hanem a belső beszélgetéseknél, hiszen én már hallottam, mert utólag veszem fel a felkonfot, lesz szó mindenféle érdekességről, japán kultúrával, autózással, parkolással és mindennel kapcsolatban. De azért nézzük gyorsan körbe, hogy mit is kell tudni erről a 6/8 személyes autóról, hiszen nagyon sok konfigurációban lehetett és lehet most is kapni. 1991 óta létezik ez a modell, és nekünk a helyi Nissan jóvoltából ugye a központban már több mindent is csináltunk. Többek között kaptunk Arya Nismót, és a központ rendelkezésünkre bocsájtotta ezt a túraautót, amikor látták, hogy viszonylag nehezen fértünk be a Nismóba, akkor megkérdezték, hogy nem akarunk egy autót is kapni, és nagyon izgalmas, ugye nekünk ez egy luxus felszereltségű, 6 személyes beosztású, 2 elektromos ajtóval mindent mindenfelé lehet állítani. Ahogy hátul látjátok, a maradék 2 ülés oldalra van felborítva, hogy a kerekes szék szétbontás nélkül beférjen a csomagtartóba középre. Hátul asztalkák, áramok, de ezeket majd menet közben bemutatjuk. Egy nagyon jó árérték arányú, direkt nem árulom ez árat, de aki megvárja a teszt végét, az nagyon-nagyon fog csodálkozni, hogy mennyibe kerül ez itt Japánban. Egy jó árérték arányú, full luxus, családi, egyterű busz, hívhatjuk ezt bárminek, és nagyon látjuk azt, mióta itt vagyunk, hogy ez a formavilág és ez a méret gyakorlatilag az egyik legnépszerűbb és az egyik legjobban menő mostanában. Itt van az egyik nagy kedvencünk, ez vagy egy Alphard, vagy egy Voxy névre hallgató verzió. Ez is gyönyörű, tehát minden márkának van mindenféle ilyen modellje, ugyanazzal a pedigrével, tehát ugyanolyan felszereltséggel, ugyanannyi üléssel, hasonló motorrendszerrel, mint a Nissannak. Nekünk most ez jutott, ráadásul ez egy e-Power verzió, ugye az hivatalosan úgy működik, hogy elektromos, és a benzinmotor, ami van benne, az 1.4-es benzinmotor, az csak arra szolgál, hogy az akkumulátor töltse. Hogy ez menet közben milyen, azt mindjárt kiderítjük. Azért így főfele. Biztos, hogy tetszik neki. Forog egy 7000-et. Mire csipogos volt az
közel mindig a izét érzékeli a sávváltást. Majd kitiltom belőle. Azért menő néz ki, és dugul a fülem. Nekem is. Masszívan. Hát Hogy mondod? Nincs benne magasságmérő? dűk! Ajaj. Pedig fél gáz nyomok, tehát 50% poweren sincsen, de szegény motor, az lehet, hogy így puk, hajtókar mindjárt ki. Hát az csúnya lenne. Hát ez egy Nissan. Ez, hogy a visszaoldalon izék vannak, kifutók. Ja, kamionoknak. Igen, ezt láttam. Ez nem pici ilyen. Nem Igen. pici, igen. Ezt láttam képeken. Nagyon durva. A törököknél van ilyen kurva sok Igen. Hát, használatban. Lepadlózom, hogy milyen hangja van. Ügyed neki. Nem változik semmi. hát mert CVT váltós. Igen. Tehát, hogy igazániból a hang ugyanannyi, csak egy kicsit jobban megy. Szegény autó. Könyörgött érte, hogy ez legyen, nem? Hát, úgy volt, hogy Hány kilométer van benne? 13 000. Úgy volt, hogy a Nissan tesztautók közül ezt föltettem kezét, hogy hadd menjek a magyar fiúkkal szívni! Igen, a hegyekbe. Ez Új, volt nagyon amúgy- kanyar, azt lekörzőzhetnéd. de most Egyébként majd- itt is para az erdő, hogy ennyire sűrű. Nagyon jól néz ki egyébként. Igen. Meg az, hogy para, mert vannak ilyen vaddisznótáblák. És meg a távol is parán néz ki. Hú, azért jó Ez néz nagyon ki. Ez jól gyönyörű. néz ki. Azt Ez a- gyönyörű. Hát én tök meg tudom érteni, hogy itt kezdték a driftet. Ugye? Hát ezek a kanyarok sikítanak azért, hogy Léci, főzzél le! Ez hülye. Milyen japán stílust vett már föl, nem? Szegény autó. Iszok ebből a bödömből. Nem éri át a kezem, ezt hogy fogják meg a japánok így két kézzel? Úgy isznak belőle, mint a hörcsög az Vagy ez itatokból. lehet, hogy egy egész családnak van, és együtt fogják meg. Nem lehet, hogy mindenki egy kezét ráteszi? De lehet. Na Viktor, hova hoztalak, mi? És itt nincs trafipax. Oké, hogy 50-es tábla van, de hát az... És szerinted tudunk többen menni? Jó, hát mi? De Ha játék és internet, irány a Játéknet. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperiontól. Csoma, most, hogy már sok száz kilométert mentünk ezzel a tesztautóval is, amit rendkívül elmésen Smolkansennek neveztél el, mert én mondtam, hogy magasabb, mint keskeny, vagy hogy volt. Tehát ilyen nagyon, kívülről nagyon furcsa formátuma van, de egyébként tényleg hasonlít előről nézve a Shinkansenre, és ezért Csak elkezdtünk bohóckodni benne. De összességében egész jó társ volt itt az elmúlt jó pár száz kilométeren. Voltunk vele hegyi úton, voltunk vele a Fujinál, jó megterheltük, 4-en utazunk benne állandóan, telepakolva. Jó, azért a hegyen volt, ahol néha megriadtunk a hangjától, igen. legyünk őszinték, de milyen az élmény a bal oldalról, mert hát én vezetek. Hát egyébként a megijedős résznél azt ugye, mint kiderült, az ugye azért volt, ugyanis itt nincs direkt összeköttetés a benzinmotor és a kerekek között, hanem úgy működik igazából, mint az ilyen jó kis dízelmozdonyok, hogy van egy motor, ami áramot csinál, és igazából elektromos motor hajtja a kerekeket, tehát nincs direkt összeköttetés. Ez egyébként ugye e-Powerként Magyarországon is megvásárolható. Nyilván nem ebbe a kocsiba, mert ugye ilyen nincs nálunk, de e-Powerből van talán X-Trail is, meg ott többféle autót lehet kapni. Tehát X-Trail biztosan. igen, ez az egyik megoldása a jövőre a Nissannak. Figyelj, vezetési szempontból egyébként nem volt semmi baj vele, mert nagyjából úgy forog a motor, ahogy így a gáz próbálom nyomkodni. Voltak olyan időszakok, amikor magától pörgött, és így néztem, hogy nem csak semmit, hogy most mi van veled. Igen, motorféknél meg. Igen, motorféknél meg 9000-et forog, mert hogy tölti vissza az akkumulátort. De amikor meg akkumulátorról megyünk, akkor meg meglepően csöndes tud lenni az autó. Ugye most is csak gördülési zaj van benne, tehát egyébként tök vállalható. Igen, teljesen komfortos, kényelmes. Egy dolog annyira nem komfortos, ami így most esőbe jött ki, hogy az ablaktörlő az körülbelül az ablaknak így a 40%-át Igen, van egy kisebb. letörletlenül hagyja, és nekem így a látóteremnek a 75%-ában víz van. Úgyhogy ez nagyjából így kéne ülnöm, hogy komfortos legyen, de ettől el lehet tekinteni. De ezzel összefüggésben egyébként találtunk egy problémát, mert ma reggel az esős napon azért világít rajta minden, mint a tubarózsa. Igen, minden, ami a távolság és a szélségérzékelő szenzorokhoz kapcsolódó, úgyhogy már arra is gondoltunk, hogy
lehet, hogy csak rossz méretű ablaktörlőt tettek rá, és egyszerűen nem törli le a szélvédőnek azt a részét, ahova ezek a kamerák és érzékelők be vannak És építve. ezeket az ötleteinként a Nissan már egy fejlesztési állást is felajánlott neked, úgyhogy Igen, lehet, hogy te úgyhogy már én itt már maradsz. valószínűleg soha nem megyek haza. A motor az egy 1.4-es erőforrás, és az van ugye kombinálva egy elektromotorral, és az összteljesítmény 163 lóerő, ami kimondva nem tűnik soknak egy ekkora autóhoz. Igen, mert egyébként kívülről is, meg úgy belülről is ez egy nagyméretű autó, nagyon kényelmesen elférünk benne, nagyon sok cuccal négyen. Lehet még ugye úgy rendelni, hogy a második ülés sor az 5 személyes, meg még plusz vagy 3 személyes, meg még plusz hátul a 2, tehát összesen 7-en elférnek ebbe az autóba. Az előző generáció volt 8 személyes is, de az meg nem e-power, úgyhogy, de ugyanebbe a kasznév egyébként elférnek 8-an is. Azt, hogy ide miért nem tették be, az... Igen, de itt lehet kapni másik motorválasztékkal, összkerékkel, 8 személyessel is, de az e-power az csak ilyen. És ugye a legfullosabb felszereltségben ülünk, itt is vannak mindenféle irányok, ugye eddig a legkomolyabb rendszer volt ez a Highway Star nevezetű, az volt minden Nissannál a full felszereltség, most már van ez a Luxia, vagy nem tudom Luxion. mi a... Luxion, ez a neve a miénknek, de van még egy a Super GT csapat támogatójával közös koprodukcióban egy ilyen sportos verzió is. Igen, tehát itt azért lehet ilyen sok vannak menő toldatok, meg kékvarrás, meg csak kékbe rendelhető. Ami egyébként egész tökéletesen néz ki, úgyhogy majd ide Viktor vágjon be egy jó képet. egy jó igen. képet, mert tényleg menő. 14 féle szín, és ebből van 4 darab, ami kívülről Kéttonos. akár dupla színes is. Igen, Az is hát jó a lesz. tető az fekete, igazából az alja meg színes. A tapasztalataink. A motor mindennel együtt, üvöltözésével minden együtt kiszámoltuk előbb, hogy az eddigi haladásunk alatt 6 literes fogyasztást produkált. 6,1. Úgyhogy azért mentünk hegynek föl, elég sokat. De azt se felejtsd el, hogy az autópályákon meg ez a 80 és 100 között megyünk, tehát a lehető legjobb, mert hogy nem lehet többen menni, tehát a lehető legjobb tempókat kapja. De igen, fölmentünk az egy pár hegyre, ahhoz képest szerintem ez a 6 megpakolva egy ekkora autóval. 4 fővel, ez tök teljesen jó. vállalható. Viktor rendetlenkedik, és kinyitották hátul a tévét, mert hát unatkozik a két kis droidunk hátul, tehát akkor meséljük el azt is, hogy azért hátul is iszonyat kényelmes, és Ati például tök sokat dolgozott laptopon, meg minden menet Meg közben, aludt. meg aludt. De jó, de azt te is, úgyhogy nem magyarázkodjál. Jó, hát elő is lehet aludni. Úgyhogy milyen ott a nagy hangulat hátul? Ügyes. Nagyon menő, nagyon kényelmes. Előrébb hajolok, hogy jobban lehessen hallani a hangot. Van 2 pohártartónk is a kis asztallal együtt, amiben tök jól elférnek a kávék, de itt közöttünk is van még egy hely, ahol simán elfér táska például. Kicsit hiányoltuk először innen középről a töltés, de aztán megtaláltuk, hogy az van az ülés hátulján, meg itt van hátul még egy nagyobb ilyen, vagy hát ilyen nagyobb 2-3 napszemeg belefér tárolónak, ez itt is van egy, úgyhogy... Azt mondta Viktor, hogy ha én itt előbb bekapcsolom, akkor neked hátul a laptopnak van nagy áramod. Így van, annak itt van a... Van 220. 220, igen, 220. Egyébként Japánban ugye 100 watt-tal tölt, vagy 100 wattos Volt. feszültség. Volt. Voltos, Volt. bocsánat, igen, nem 230. Ablak, azt most nem húzom le, de nem jön le teljesen, meg van ilyenünk, úgyhogy a szó a tietek. Szóval alapvetően iszonyat kényelmes. Igen. Tehát tényleg körbevesz bennünket. Ami még ennek a felszereltségnek egy extrája, nem mertem kipróbálni, mert nem adom ki a vezetést a kezemből, még az autónak se, hogy elméletek 40 km/h van benne egy olyan ProPilot rendszer, hogy alapvetően menne full önvezetésként. Igen. Hát, Meg be is parkol. meg be is azt- meg keresi a parkolóhelyet, meg Igen. felfedezi és beparkol. Ezek marketingdumák le vannak írva, nem mertük kipróbálni. Tehát, Nem, főleg Japánban. igen, de biztos így van, tehát hogy elhisszük, csak azért nem. Nekem itt a középkonzol az tökre tetszik, az, hogy a jobb oldalon itt nálam van 97 darab gomb még, amit lehet nyomkodni, az annyira nem. Egyetlen bajom van vele ez a mocsok zongoralak, amit úgy kaptuk meg a tesztautót, nyilván ugye a központban azt mindig is imádjuk, meg le is van forgatva, hogy tényleg egy új lenyomat nincs rajta. Tehát 3 perc után már, ahogy a váltógombokat nyomkodtam, Konkrétan. már tiszta dzsúva az egész autó. Úgyhogy ezt továbbra se tudják elengedni ugye az autógyártásban, de Mert egyébként amúgy jól néz ki. Legalábbis szerintem. Nem Tud jól hisz- kinézni. igen, csak de- nem olyan helyen, ahol hozzányúlsz. Igen. Tehát Nem hasznos. Igen. Ez a nagy kijelző, ez nincs benne csak Luxiba. a Luxiba, igen, meg a Highway Starba. Igen. Alapvetően itt egy kisebb kijelző van, de ez a dupla, ez egyébként már megtalálható az európai autókban is. Tehát ez az új belső hangulata a Nissanoknak, kormánya mindennel. Tehát ez nagyságrendileg így néz ki az új Nissanokban otthon is. Tehát hogy ez nem akkora újdonság számunkra. Úgyhogy
Tök menő, és akkor egy kicsit a végére kommunikáljunk az árakról, mert azért most lesz fájdalom. Igen. Negatív irányba, Magyarországra tekintve. Hát igen, csak a Magyarország, mert egyébként itt egész értelmezhető ára van. Nem e-power motorral, tehát a nagyon pudvás full benzinnel, egy alapfelszereltséggel 6 kétkerékhajtás, automataváltó, 6 személyre, 2.700.000 ilyen? Igen. Aha. Valamilyen 2,5. Igen, hagyok időt. Igen. Nem egész 10 millió forint, ugye? Hát épp hogy több mint 6. Hát szorozzuk fel pontosan. Nem, hát a 3 millió a 7,5, tehát akkor 6 és 7 között van valahol. Igen. Hát igen. Kicsit több mint 6. Forintba, kicsit több mint 6. Ja, igen, forintba persze. Igen. Hát meg lehet nézni, hogy mit kapsz. Itt van egy ilyen hatásszünet, lehet, hogy a Viktor bevág egy ilyen kis zenés blokkot, hogy mindenki megnyugodjon Bachra, Beethovenre. És ez a luxus, amiben ülünk, ez a mindennek a teteje, ez pedig a 4,8 millió yen, tehát ez a 12 millió forint elméletileg. Ugye a Nissan Gallery-be láttunk ilyenből egyszerű felszereltségűt, ugye a Rock is átalakítottat, az volt 10,5. Ez meg így, ahogy ülünk benne, mindennel együtt, nagy tévével, diszkóval, hátul, táncos rúddal, mindennel, 12,3 millió forint. Igen. Most például mi van annyira otthon? Hát, levegővétel? Körülbelül. Hát azért mondjuk már Yaris biztos, hogy kapsz 10 otthon. Aha. Corollát is talán. Talán azt kapsz a kisebb motorra. Very good. Igen. Meg csak összehasonlításképpen, mivel ugye erre nincs magyar árlista még, de próbáltunk azért valamit kalkulálni. Egy Toyota Camry-nek, az újnak az itteni ára az ugyanannyi, mint ennek az autónak az itteni ára, abban ugye 2-feles hibrid hajtás dolgozik, és otthon a Camry-nek a lista ára az közel 20 millió forint bruttó. Tehát nagyjából a 12-ből így lesz 20, mire odaér Magyarországra. És ennek ellenére, és ez baromi érdekes, ugye pontosan azt mondogatjuk most már gyakorlatilag minden adásban, hogy mennyire drága az autózás, nem megvenni drága. A megvétellel a probléma ott kezdődik, hogy nem veheted meg, mert nincsen parkolóhelyed hozzá, tehát nem úgy van, hogy te eldöntöd. Egyébként meg a helyiekkel beszélgetve, hiába gondoljuk azt, hogy az átlagfizetés 800.000 forintnak megfelelő összeg, ez minden bizonnyal igazán nagyjából a fele. Nem igaz, tehát ez valószínűleg a fele, mert hogy nagyon azt mondják, hogy mondjuk el a sushi sztorit. Igen, ugye, hogy konkrétan a helyi japánoknak, ráadásul olyan beosztásban, tehát nem egy gyári dolgozó, hanem mondjuk azért egy Nissan PR-os. Egy Nissan PR-os. Igen. Ürge, az neki drága a sushi. Itt. Tehát erre hagyok időt. Úgy, hogy itt körülbelül a sushi az harmada az otthoni sushinak. Igen. Vagy még kevesebb, attól függ, hogy hova mész. Igen. Az 1000 forintos 6-os maki csomag, azt ő már nem venné meg. Azt ő már nem veszi meg. Csak igen. Hogyha nagyon speciális alkalom van, tehát ballagás, évforduló, stb., akkor áldoznak rá, de saját bevallásuk szerint a sushi az drága a japánoknak. Igen. Ők tésztát esznek. Ráment, igen, vagy szobát. Tehát, hogy tésztás levest. Igen. Na, és akkor ebből kiindulva nem is nagyon van pénz megvenni a kocsit, hiába nekünk ennyire olcsónak tűnik, nincs is parkolóhelyed, tehát extra problémák vannak, és utána, ha megvetted, akkor se parkolni nem tudsz vele, se közlekedni, mert most éppen egy újabb 390 jent költöttünk erre az elmúlt 15 percre. Hát, maximum. Hát igen. De volt, tegnap jöttünk vissza a Fujiról, és akkor 60 km autópályára fizettem 5700 forintot. 60 kilométerért. És itt nincs ilyen éves matrica, vagy havi matrica, ami kedvező. Nem, ezt semmi. Mindenkinek ugyanúgy ki kell fizetnie. A rendőrautótól elkezdve minden. Igen, maximum az állami cuccok, azok gondolom elszámolják, de hogy ugyanúgy fizet mindenki. Igen. Úgyhogy itt mindenki tényleg egyenlő, nem pedig egyenlő és egyenlőbb. Igen. Ezek voltunk mára. Megyünk egy újabb forgatási helyszínre, még használjuk egy kicsit a kocsit, azt majd visszaadjuk újra lerobbanva, mert a szegény áriát is kinyírtuk, úgyhogy igen. Minden autót úgy viszünk vissza Nissannak, hogy érdemes lenne egy OBD-t azért rádugni, tesó, mert... Igen. Várjál, mert 600 múlva kell mennem. Bocsi! Dicsértessék! Itt vannak oszlopok. Ne foglalkozzál vele. De egyébként megint átjön, nem, itt jön a kanyar. Aha! Konnichiwa! Hogy ez itt az autópálya abba maradta magát. Értem. Azért akartam lemenni róla. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Ha játék és internet, irány a Játéknet.
Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A világ egyik legnépesebb és legismertebb elágazása Shibuya Crossing, ami a nevével fémjelzett városrészben található, és egy nagyon különleges, egyébként Japánban nem egyedülálló, de itt nagyon különleges elágazás, hogy amikor a gyalogosoknak van zöld, ahogy a hátam mögött is láthatjátok, akkor minden irányba a gyalogosok mehetnek. Nem ritka ezen az állomáson, hiszen ez egy nagyon komoly csomópont a városban, nem ritka, hogy ezen az átkelésen egy zöld alatt 5000 ember megy át, és egyébként 5 millió fölötti annak az embermennyiségnek a napi száma, aki ezen az állomáson megfordul, hiszen itt körülbelül olyan 10 különböző metró, hév, vonat, busz és minden egyéb találkozik. Egyébként a fiatalok által nagyon kedvelt területről van szó, és természetesen nagyon sok turista jár azért ide, hogy megélje ezt az átkelőt, ezt az élményt, és természetesen volt köze ennek is ugye a Fast and Furious Tokyo Drift filmhez, hiszen ugyan CGI-ba is nyilván nem itt a környéken, de számítógéppel azért megcsinálták, hogy az Evo-val itt eldriftelt az emberek között ugye Sean, úgyhogy a filmben is benne volt, de a valóságban is egyébként hasonlóan néz ki tényleg, úgyhogy igazi menőség. Vagyok. Hello, sziasztok! Micsoda izgalmak. Szoszi, igen. Zsebkendők, göngyölegeket eldobom minden miatt, azt hiszik a nézők, hogy olyat hello, hi! Várjál, nem tudom, hogy hol nyílik ez a... Itt van lent. Yeah? We would like regular, full. Cardo. Úristen, ebből kiszállni. Cardo. Viktor, a Cardo kéne nekem, a bankkártyám. Kéne a Cardo. Egy olyan kúton vagyunk, akik nem látnák, ahol a plafonról lógnak a pisztolyok, amikkel meg lehet durrantani az autóknak az üzemanyag betöltő nyílását. Úgyhogy ez egy ilyen japán sajátosság egyébként az, hogy ez azért van, hogy helyet spóroljanak, és semmilyen kútoszlop nincs itt, gyakorlatilag itt vagyunk egy, hát szerintem, nem tudom, 120 négyzetméteren, az egész benzinkút körülbelül, és hát így lógnak. Nagyon aranyos egyébként, nem nyúlhatunk hozzá, tehát egyébként azért futkorásznak itt, mert ők szeretnék csinálni, de nagyon aranyos amúgy, hogy itt vannak hatan, és rohannak, hogy tankolhassanak. Hihetetlen. Megáldotta a pisztolyt, nem tudom, hogy láttátok-e. Csináltak egy ilyen. Arigato. Zseniális ez az ország. És borravaló nincs itt sem. Ja, és nincs borravaló, tehát konkrétan egy ilyent, ami 2,5 forint, azt sértésnek vesznek, hogyha adsz. Tehát ők úgy rohangálnak itt, hogy utána nem tartják a markukat, sőt, még valószínűleg agyon is vernének, hogy ott hagynál egy 5 ilyen borravalót nekik emiatt, hogy szolgáltatást nyújtanak. Hát más világ. Nagyon cuki. De és egyébként elég gyors. Már 22 litert bele nyomott. Biztos azért, mert felülről jön, és nagyobb a lendülete az üzemanyagnak, és emiatt gyorsabban töltődik. Van egy ilyen kis kijelző rajta. Van egy ilyen kis kijelző, ott szerintem látod te is. Pont most állt meg. Jaj, várjál, bocsánat, meg kurvára útba vagyunk. Pont most megállt. Újabb áldás, megnyomogatja, megnézi, hogy biztosan tele van-e. Itt nem mennek véletlenre a fiúk. Érzékenyen becsukja, megáldja. Mekkora helyes spórolna. És ennyi a procedúra. Fantasztikus. Hello! Hello! Majd ad nekem nem valaki... szóltok rám, amikor felveszem a gondolkodó tanárbácsi pószt? Látogatószámlálás, látogató analitika, 98% feletti pontosság nagyvállalati referenciákkal az Xperion-tól. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt.